Ezrek sportolnak hétről hétre az országosan is egyedülálló nyitott tornatermek program keretében ingyenesen Székesfehérváron. Az új tanévben 25 helyszínen 22 féle sportolási lehetőséget kínál a város iskolák tornatermeiben és a közösségi házakban. Az ingyenes órák mindegyikét képzett szakemberek vezetik, és a kicsiktől a nyugdíjasokig mindenki találhat magának mozgási lehetőséget. A nyári szünet után a tanév is elkezdődik, de ezzel párhuzamosan a nyitott tornatermi programok is folytatódnak. A Székesfehérvár megye Jugováros önkormányzat közgyűlésének döntése értelmében minden városrészben megtalálhatók a nyitott tornatermi programok. Örömteli, hogy minél többen már jelentkeztek és érdeklődtek a nyári időszak végén, és a szeptember másodikai naptól, tehát jövő hét hétfőtől nagy üzemben elindulunk. Újdonság lesz a tartásjavító torna 12-18 éveseknek hétfőnként a Szénatéri Általános Iskolában, és a kézilabda keddenként a Vasmári Pál Általános Iskolában. A felújítás után újra nyitó Tóparti Gimnázium és Művészeti Szakgimnázium tornatermében szintén lesz sportolás keddenként, csütörtökönként és péntekenként, illetve szeptemberben hétvégi napokon is mozoghatunk több helyszínen. Azok kérték a sportmajálison, akik régen kézilabdáztak, de már versenyszerűen vagy egyáltalán nem kézilabdáznak, de szeretnének ebben a sportágban mozogni, és vannak a lakosok között több olyan szervező is, saját szervező, aki a csapatot vagy a saját baráti társaságát már megszervezte, és a Vasvári Pál Általános Iskola erre ideális helyszín, úgyhogy ott várunk mindenkit, ez egy új lehetőség. A város 16 helyszínéről elindulnak a Nordic Walking foglalkozások is. A nyitott tornatermek pontos helyszínei és kezdési időpontjai a székesfehérvár.hu internetes oldalon olvashatók részletesen.